Sziasztok, én Renátó vagyok, ez pedig itt a Samsung Galaxy A35, ami a Samsung középkategóriás A szériájának a közepét jelenti a kínálatban. A 2024-es A szériából ez a leginkább megérős telefon, ami jó, de hogyha más gyártók mobiljaival vetjük össze, akkor már nem feltétlenül megérős. A videóban elmondom, hogy milyen, illetve elmondom, hogy miben más, mint az A55. Kezdjünk! Nézzük a kicsomagolást. A szokásos élményt kapjuk, letépős doboz, nincs műanyag. A nagyobb dobozban egy kisebb doboz, benne a SIM-tűvel, papírokkal és a töltőkábellel, egy papírba csomagolva pedig a telefon maga. Tók ugyan nincs a csomagban, de hogyha április 30-ig veszed a Samsungnál, akkor legalább egy gyári szilikontokot adnak mellé ajándékba. Nézzük a telefont, ami hozzám ebben a szép színváltós lila színben érkezett. Hát minden nő ismerősöm azt mondta rá, hogy nagyon szép ez a szín ezzel a hátlapi fénytörés effekttel. A keret itt az A55-tel ellentétben műanyag, de jó minőségű és matt festése van, a hátlap üveg, a kijelzővédő üveg pedig Gorilla Glass Victus Plus. Méretben, formában teljesen megegyezik az A55-tel, a különbség csak az anyaghasználat. Kézben fogva minőségi, nagyon jól összerakott telefonnak érződik, az összeszerelés hibátlan, jó kézben fogni. Az oldalsó dudor, amin a gombok vannak, elsőre szokatlan, de utána egészen jó, stabilabban tartható a kezedben a telefon. A hangerő gomb és a lezáró gomb is ezen a kiemelkedésen van, a telefon alján pedig egy hangszóró és egy USB-C port van, a SIM tálca pedig felül található, és SIM 2 slotba akár egy 1 terás microSD kártya is berakható, ami sokaknak jó pont lesz. A kialakítás IP67 vizáló, ami remek ezen a szinten, szerintem panasz nem lehet erre a kialakításra. Nézzük meg ezt a kijelzőt, ez egy Super AMOLED panel 6,6 hüvelykes képátlóval, adaptív képfrissítése van, max 120 Hz-el, 1000 nites max fényerőt és mindig bekapcsolt kijelzőmódot is tud. Ellenben HDR10 vagy Dolby Vision tanúsítványa az sajnos nincsen. A fényerő nagy napsütésben még egészen jól leolvasható, nincsen vele gond. A megjelenő tartalom egyébként szép, a mozgás megjelenítés, a kontraszt, a színek nagyon szuperek, ahogy egy Samsungtól már ez megszokott, bár a Netflix nem, de a YouTube az mégis engedélyezi a HDR lejátszást a tanúsítvány hiánya ellenére, a lejátszott HDR tartalmak is jól néznek ki így. A tartalmak tényleg szépek, de itt is elmondható negatívunként, hogy a kávák vastagok, főleg fent és lent, ezért kár, illetve megemlítendő, hogy más gyártók, például a Xiaomi a Redmi szériába sokkal jobb kijelzőket rak bele ezen az árszinten, mind felbontás, mind fényerő téren, szóval azért nem felhőtlen az öröm. Az A55-höz képest a HDR10 és a kisebb fényerő a különbség. A kijelző alatt van az optikai ujjnyomatolvasó, ami gyors, pontos, jól működik. Hangzás terén sztereót kapunk, a hangzás ezen az árszinten szerintem kiemelkedőnek számít, kifejezetten jól szól és van némi mély hang is, ezen a téren remek a telefon, hogyha valaki ezen nézne filmet vagy hallgatna zenét, az biztos, hogy nem fog csalódni benne. Nézzük a hardware-t. Hardware-es szempontból is elkülönül az A55-től, ugyanis a tavalyi 1380-as Exynos került bele, ami az A54-ben volt, ugye, illetve az alapmodell csak 6 GB RAM-mal rendelkezik, 128 GB tárhellyel, míg a 256-os modell 8 GB RAM-ot kapott. Méréseim alapján CPU teljesítményben körülbelül bő 10%-kal, GPU teljesítményben pedig körülbelül olyan 30%-kal van elmaradva az A55-től, és némiképp az energiahatékonyság is gyengébb, de a tavalyi A34-hez képest viszont előrelépett. Gyakorlatilag az A55 és az A35 között itt van a legnagyobb különbség. A RAM egyébként virtuálisan bővíthető 6 GB-val, de a tárhely sem a leggyorsabb szabvány az UFS 2.2-vel. Ez a teljesítmény egyébként tökéletesen elegendő a telefon normális futtatásához, de többet nem lehet várni tőle, és azért néha vannak a menüben kisebb mikrolagok, de a használati élmény abszolút kellemes. A teljesítményét egyébként végig tartja a stressztesten, melegedési probléma nincs. A játékokat el tudja futtatni, de azért ezen a szinten röccenésekre és
frame dropokra azért számítani kell, az Asphalt 9 sem fut teljesen tükörsimen normál beállításuk alatt, de jól játszható. Ez a hardware átlagos az A-sávban, de azért találni ennél erősebbeket is. Ezzel a chippel jól belőtték a tavalyi A34 és az idei A55 közé, fejlődött is egy kicsit, de jól el van választva a drágább A55-től. Adatkommunikáció szempontjából jól áll, dual SIM slot, eSIM támogatással, illetve most már van Wi-Fi 6 is. Bluetooth-ból 5.3 van, és van NFC chip, tehát mobil fizetésekre is használható. Teljesen korrekt ez a felhozatal. A GPS-e is pontos, a hívás minősége is kiváló, de hívás közben a virtuális közelségérzékelő az nincs a helyzet magaslatán, általában pontatlanul működik, és vagy kikapcsolja a kijelzőt, amikor nem kellene, vagy pedig nem kapcsolja ki, amikor a füledhez emeled. Az aksi maradt 5000 mAh, viszont kevésbé takarékos, mint az elődje, az tovább bírta a PC Mark üzemidő teszten, valamint az A55 is jobban bírja ugyanekkora aksival. Az üzemidő egyébként abszolút korrekt, átlagos, normális használat esetén körülbelül másfél napot kell, hogy kibírjon egy töltéssel. Ha viszont tölteni kell, akkor lassú, 25 wattos továbbra is a maximum töltési sebesség, amivel a konkurensek mögött kullog, a töltési idő 1 óra 24 perc volt nálam, illetve nincsen vezeték nélküli töltés sem. Szoftverből az új 6.1-es One UI-t kapjuk meg Android 14 alapon, amihez 4 év főverzió és 5 év biztonsági frissítés jár, ami a legjobb és a leghosszabb támogatás a közép kategóriában, ezért mindenképpen jár a dicséret. Jó ez a rendszer, szép és átlátható, stabil és gyors is ezen a telefonon, néha kisebb döccenés azért van, de semmi komoly. A gyári alkalmazások minőségi darabok, a Google és a Microsoft appokon és a Spotify, Netflix, TikTok trión kívül nincs is más előre telepítve, igaz, a telefon első indításakor próbálkozik az ajánlott alkalmazások telepítésével, de ezt nem muszáj elfogadni. A fő újdonság idén a Knox hardveres védelem, amivel az érzékeny adatokat elkülönítve tárolja, és nem tud hozzáférni valamilyen trójai alkalmazás. De egyébként megvan a szokásos Edge panel, az osztott képernyő, ezek teljesen jól is működnek, és a személyre szabási lehetőségek is nagyon széles skálán mozognak, a zárolt képernyőre is pakolhatók widgetek, és ebben a kategóriában is van végigműködő Always On kijelző, szóval tényleg elég jó szoftver ez. Az AI funkciók viszont nincsenek, ahhoz S24 szériás mobilt kell választani. Remek a támogatása és a frissítések gyorsan jönnek, ebben a Samsung nagyon ott van. A One UI rendszerről már egy részletes videót készítettem korábban, hogyha érdekel a téma mélyebben, akkor ide fentre kattintva megtalálod. Kamerák. Egy 50 megapixeles főszenzor, egy 8 megapixeles ultraszéles és egy 5 megapixeles makro, valamint egy 13 megapixeles selfie. Ez a felhozatal. A fő egységen kívül minden a tavalyi A34-ből jött, az 50 megapixeles egy új darab, de papíron gyengébb, mint az A55 50 megapixelese, kisebb ugyanis a szenzor mérete, tehát nem összekeverendő a kettő. A kamera app a szokásos Samsung átlátható fülekre van osztva, a többi fül alatt pedig további funkciókkal és akár manuális Pro mód is elérhető. A használata teljesen egyszerű és jól, gyorsan működik. Nézzük a nappali képeket. Az elsődlegessel jó fények esetén szuper fotók készíthetők, a színek és a részletesség is jó, a dinamika is rendben van, ezzel az árcímkével simán jók ezek a képek. Van kétszeres szenzor zoomra lehetőség, bátran használható, hogyha valamiért zoomolni kellene. A fotókon nincs nagyon látható különbség az A55-höz képest, kicsit melegebb a színkezelés, de ennyi, teljesen korrekt az A35 is. Az ultraszéles egészen átlagos ebben az árszegmensben, jó fények esetén lehet vele jó képeket készíteni, de nyilván a részlet kevesebb, mint a főszenzorral. A színek viszont jók, a dinamika is rendben van, viszont eléggé torzít a kép sarka. Az A55-tel összehasonlítva itt azért nagyobb a különbség, a torzulás például az épületnél nagyon látható, és a részlet is jóval kevesebb, valamint a látószög is kisebb. A makro értékelhető képeket készít, de 5 megapixeltől sem kell azért túl sokat elvárni, ugyanez van egyébként az A55-ben is. Portrékban egészen jó, hogyha minden összeáll, de azért néha eltéveszti a háttér elválasztás, de alapvetően teljesen okés. Az A55-tel pariban van, a színtónus az, amit egy kicsit másként kezel, de ennyi. A selfie-k nagyon rendben vannak, jó a bőrtónus és a részletesség, ez egy elég jó egység, főleg videóban, ebben a kategóriában.
A selfie egység 4K 30 képkocka felvételre is képes, ami ebben a kategóriában nagyon ritka, és a felvétel minősége nagyon szuper. Éjszaka az elsődleges rendben van, jók a fotói, a színek, a dinamika, a részletesség terén is, de például a nemrég tesztelt Nothing Phone 2A szerintem lényegesen ügyesebb, az A55-höz képest pedig alig van eltérés. Az ultraszélesnél az éjjeli fotók nem túl jók, zajosak és lágyak, elvesznek a részletek, ezekben nem ügyes a telefon, és az A55 lényegesen jobb nála. Videózni 4K 30 képkockával lehet maximum az elsődlegessel. Az elsődlegessel nappal ebben a kategóriában szupernek számítanak ezek a 4K-s felvételek, jók a színek és a részletek is. A stabilizálás nem rossz, de azért láttam már jobbat, például az A55 is jobban kisimítja a felvételt séta közben. Az ultraszélessel nincs 4K, csak 1080p a maximum, Full HD fronton egyébként egészen jó, a színek és a dinamika terén is jó, de nyilván ez egy nagy visszalépés az A55 4K-s felvételeihez képest. Éjszakai videók esetében azért jóval lágyabb és zajosabb felvételekkel lehet számolni, de azt mondom, hogy ezen az árszinten egészen jó az elsődleges. Az ultraszéles viszont nagyon zajos, sötét felvételeket készít, ezek nagyon gyengék. Kamerás téren alapvetően jó a telefon, főleg nappal, de azért az ultraszéles az egy gyengébb darab. Éjjeli fotókban és videókban főleg az ultraszélesben jó nagy a lemaradása az A55-höz képest, a főkamera esetén viszont csak marginális. Nos, ez volt a Galaxy A35 tesztje, ami egy kicsit jobb lett az A34-nél, és azért szinte minden téren gyengébb, mint az A55. Ez gyakorlatilag egy új köntösbe bújtatott A54-nek is nevezhető. 150 000 forint a 6/128-as, és 180 a 8/256 GB-s variáns, egyik sem nevezhető kifejezetten jó vételnek 2024 elején. Egyrészt házon belül 130 000-ért kapható a tavalyi A54, ami egy picit ügyesebb és több RAM is van benne, valamint egy Redmi Note 13 Pro Plus-szal szoftvert leszámítva minden téren sokkal többet nyújt ennél, nem beszélve a kiegészítők meglétéről, aztán az is ilyen 150-170 000-ért vihető haza hivatalos helyről. Ami a Samsung ütőkártyája, az a szuper szoftveres támogatás, abban verhetetlen, minden másban csak simán jó, viszont a konkurensekhez képest jóval magasabb árcímkével. Ez a telefon is akkor lesz jó vétel, hogyha ilyen 120-130 000 körül haza tudod majd vinni, vagy egy jó előfizetéses konstrukcióban. Innen feljebb ugye listaáron 45 000-rel feljebb az A55 van, aluházzal, jobb kijelzővel és erősebb hardverrel, jobb kamerákkal, valamint jobb üzemidővel. Ennek a tesztje ide kattintva megnézhető. A 45 000-es felár nem mindenkinek fogja megérni a plusz pénzt, így szerintem az A szériában most a 6/128-as A35 a legjobb vétel, de még inkább a tavalyi A54. Ez egy jó telefon lett, de 2024 elején máshol lehet kapni jobbat, olcsóbban, így ezen az áron nem tudom ajánlani. Ne kapkodjatok, lesz még jó áron A35 pár hónap múlva, akkor viszont nyugodtan csapjatok le rá, mert ez egy jó telefon, csak így megjelenéskor egy nem túl versenyképes árcímkével. Nektek mi a véleményetek róla? Beszéljük meg a komment szekcióban. A megtekintést köszönöm szépen, hogyha tetszett a videó, akkor kérlek lájkoljátok az algoritmus miatt, valamint iratkozzatok fel, hogyha szívesen látnátok még tőlem ilyen tartalmakat. Köszönöm szépen még egyszer is, legyen szép a napotok, sziasztok!